Sziasztok! Én Herold Gamer X vagyok, és most azt fogom megmutatni, hogy hogyan töltsétek le azt a mapot, amit az első videóban láttátok. Na kezdjük. Le kell töltsétek az NPC Mesters, a Minecraftot. A többit nem kell letöltsétek, bocsánat a hangzavaré. A kutyám volt, de most nem érem, az nem baj. És akkor rámentek erre map. Akkor itt leviszitek, itt a neve az lesz, hogy Skywars. Csak én most nagyon rég raktam fel, Skywars. Na. És bocsánat, de a hangokért, de remélem meg tudtok bocsátani. És majd arról is lesz videó, hogy hogyan kell letölteni a Minecraftot. Én Herold Gamer X voltam, sziasztok!